Sziasztok! Ezt a dokumentációt azért töltöttem fel, hogyha valaki hasonló szituációba kerülne a Parkside robotfűnyírójával, akkor számára is lehet ez egy hatékony, viszonylag gyors megoldás. Röviden a tények: a fűnyíró alja fönnakadt egy fatönkön, ahol addig pörgette magát, próbált kiszabadulni, amíg teljesen kikapcsolt állapotba került. Ekkor megfogtam, manuálisan felhelyeztem a dokkolóra. A képernyőn azt látjuk, hogy töltés alatt van, 1% az akkumulátor töltöttsége. Egy óra múlva visszatértem ellenőrizni az állapotot, semmi nem változott, 1%-on állt, ergo az akkumulátor nem tölthető, teljesen behalt. Az alján lévő akkumulátor tároló tetejét levettem, az akkumulátor tetején lévő piros gombot lenyomva tartva kiemeltem, gyorsan szereztem egy 100%-ra feltöltött ugyanilyen akkumulátort, a bal oldali a teljesen halott, a jobb oldali pedig a 100%-ra feltöltött. Gyors ellenőrzés a töltőn. Ez a 100%-ig feltöltött akkumulátor. Itt mind a két fény villog, ami azt jelenti, hogy az akkumulátor tölthetetlen. Két vezeték darabnak a végeit blankoltam, és a negatívot a negatívhoz, pozitívot a pozitívhoz illesztettem. Körülbelül 8-10 másodperc várakozás után kész is van. Eltávolítjuk viszonylag óvatosan a vezetékeket, és jöhet az ellenőrzés. Itt azt látjuk, hogy a 100%-ig feltöltött működő akkumulátor tölthető állapotban maradt, illetve a másik, amely teljesen le volt merülve, életre kelt. A régi akkumulátort visszatettem, a burkolatot visszacsavaroztam, másfél óra várakozás után 100%-ra feltöltötte. Az újraindítás során kiderült, hogy tökéletesen működik ismét, tehát nem dokkoló hiba volt, vagy porosodás, érintkezési probléma. Egyszerűen csak az történt, hogy minden energiáját elvette az, hogy legyőzze az akadályt.